Jó napot kívánok, én Bistyák Zoltán vagyok, és hát azért hívtam magát be ide, mert hát tudjuk, hogy maga a nagy kenus, és szeretnénk megtudni erről a sportágról és magáról még többet. Mikor kezdte a kenuzást, és miért pont ezt a sportot választotta? Jó napot kívánok, Heimbazon vagyok, ezt a sportágat 1990-ben kezdtem. Egy iskolai válogatásnál szedték fel, és ott próbáltam ki. Elsőnek csak úgy indult, hogy csak ilyen edzésekre járok ki. Aztán rendesen versenyszerűen kezdtem el. Értem. És a versenyekről, tehát egy verseny hogy zajlik le, vagy mennyire megterhetető a felkészülés például, vagy hogy a hajókról esetleg többet? Tehát... Hát egy verseny az úgy zajlik, hogy egy héttel előtte felkészülünk rendesen, és olyan általában a versenyek háromnaposak, és lemegyünk az első nap, ott felkészülünk, attól függően, hogy mikor van a versenyszám. A hajókról még többet. Hát akkor vannak a kezdőhajók, a Tura Canoe, ez négy személyes és ilyen nehezebb, indiánnak is szokták hívni. Akkor utána jön a PC páros, van PC 2 és a PC 4. Utána jön az MC, a Mini Canoe. Utána jön a C1, amiben van C2 és C4, és a C1 a legvékonyabb, a C4 van Delta C4, C1, meg Delta C2. Értem, és az olimpián például milyen hajókban szoktak indulni? Hát általában C1 és C4 és C2 indul, mert ezek a rendes versenyhajók, a felnőtt versenyhajók. Azt már tudjuk, hogy iskolában indult ez az egész kenus dolog, de mégis hogy sikerült, vagy az edzések is tényleg már az elején sok volt belőle, vagy az elején kevesebbet kezdtek el, vagy? Hát az úgy volt, hogy az edzőm, a mostani edzőm vett rá, és már nála edzek nagyon régóta. Hát az elején kevesebb edzés volt, mielőtt rendesen sportszerűen vettem volna ezt az egészet. Hát olyan heti 3-4 edzés volt, most már inkább olyan heti 5-6 edzés van. Értem, és milyen helyezéseket ért el? Hát legfőképpen harmadik helyezett. És az szép egyébként. Volt második, és volt első sok. Gratulálunk hozzá. Erősödött az edzések által, vagy? Erősödtem, és az összes fiatalnak ajánlom a kenuzást, mert jót tesz, hogyha ilyen idősen elkezdenek mozogni. És télen mi újság van? Tehát télen gondolom úgy befagyott, nem lenne olyan egyszerű kenuzni. Tehát gondolom akkor is van valamilyen edzés szárazföldi, de úgy mégis erről többet, hogyha lehetne. Télen szárazföldi edzés van, ez abból áll, hogy futás, úszás és kondi. Ezek vannak. És hova szoktak járni? Sportarénába jártam, ott volt egy konditerem. A Diósgyőri úszodába jártunk úszni, MVSC pályához jártam futni, meg evezni, stammedence is van. És szereti ezt a sportágat nagyon? Tehát, szeretem. Hogy akármennyire megerőltető, tényleg jó, tehát élvezettel csinálja? Igen, és nagyon szép tud lenni, hogyha ilyen folyó, meg olyan tavakat látunk, meg hogyha olyan versenyre megyünk, hogy külföldre, vagy ilyesmi, az beutazzuk a világot ezzel. És jól kijön minden edzőstársával? Vagy az elején még nehezen volt a... Igen, az elején voltak kisebb-nagyobb gondok. Természetesen ez mindenhol így van, hogy a nagyobbak, a kicsiket mindig, hogy mondjam, szivatják, de miután én lettem a nagyobb, utána már nem volt semmi gond. Rendben, köszönöm szépen ezt az interjút, nagyon hasznos dolgot megtudtunk Öntől, és akkor hallhatták, hogy ajánlja a Botondúra kenuzást. Köszönjük szépen! Viszontlátásra! Viszontlátásra! És viszont hallásra köszönjük a figyelmet! Viszont.